Őrbottyán. Őrbottyán Budapesttől északkeletre, a Gödöllői dombságon fekszik. Fiatal kisváros az agglomeráció külső gyűrűjében, a fővárostól 25 kilométernyire. Az erdőkkel körülvett dimbes-dombos település legmagasabb pontja eléri a Gellért-hegy magasságát. Városi rangja ellenére vidéki hangulatot áraszt. 1970-ben két szomszédos falu, Vácbottyán és Őrszent Miklós egyesülésével jött létre az azóta 7000-nél is több lakost számláló helység. Sokan költöztek ide a fővárosból és távolabbról is a csendes, tiszta levegőjű környezet miatt. Így lassan beépültek a környék üres telkei. Vonattal és busszal is könnyen megközelíthetők a közeli városok, így az iskolába vagy a munkahelyre való bejárás megoldott. A település őrzi a régi falu hagyományait a rendezvényekben és tárgyi emlékekkel is. A vácbottyáni település részen hajdan általános iskolaként működő épületben a tájházban került kialakításra a helyi bútorokat, használati eszközöket és népviseletet bemutató tárlat. A városban a vallási élet is igen sokszínű. Két katolikus, egy református, egy evangélikus templom, valamint baptista imaházat helyett a hívők imáinak. Az Őrszent Miklósi temetőben található Kvassai Jenő és Sajó Elemér vízmérnökök és családjuk sírja, akik a hazai vízügyi szolgálat kiemelkedő alakjaiként életüket az ország valamennyi vízzel kapcsolatos problémájának megoldására szentelték. Az 500 diákot befogadó általános iskola ezen munka előtt tiszteletbe vette fel 1998-ban Kvassai Jenő nevét. Emlékét ápolja az iskolában működő Kvassai Alapítvány is, figyelve arra, hogy az intézmény rendezvényein örökös ökoiskolaként a környezetvédelem mellett a víz is nagy hangsúlyt kapjon a gyermekek életében. A legkisebbek a település nagysága miatt 3 épületben is élvezhetik az óvodai életet. A Margaréta óvoda 2006-ban épült, majd 2010-ben 6 csoportosra bővítették. A Napsugár óvoda a település központjában 4 csoportszobával működik. A hangulatos Kismókos óvodát pedig 2014-ben építették szintén 4 csoport számára. A város az Izotóp tájékoztató és ellenőrző társulás tagja, melynek tevékenységét a játszótér körül elhelyezett tablók mutatják be. Szintén itt helyezték el a felvidéki testvértelepülés Kalász zászlaját a kapcsolat létrejöttének 10. évfordulóján. Az iskola és az óvoda előtti tér 2010-ben került kialakításra, azóta nem csak a diákok, hanem valamennyi lakos örömmel használja a közösségi teret. A város és az iskola rendezvényeit is itt tartják, illetve a Hősök terén található kopjafáknál, melyek az 1848-as forradalom és szabadságharc, a 2 világháború, valamint az 1956-os forradalom hőseinek állítanak emléket. Szintén itt kapott helyet a Trianonra emlékeztető kettős kereszt és Szent Miklós szobra. Magyarországon egyedülálló a városban található harangöntő műhely. Gombos Miklós aranykoszorús harangöntőmesternél tradicionális eljárással készülnek a bronzharangok, melyek aztán a világ minden tájára eljutnak a Vatikántól Ausztráliáig. Harangjai Isten dicsőségét, békét, szeretetet hirdetnek. A település vonzerejét erősíti a Sződ-Rákospatak vizét felduzzasztó mesterséges víztározó is, amely egész évben várja az ideérkező horgászokat. Az Őrbottyáni tó 17 hektár nádassal, sással, fákkal körbevett területe több mint 40 éve jelent kikapcsolódást kicsiknek és nagyoknak egyaránt.
A város vezetése, a képviselőtestület, a civil szervezetek mind azon dolgoznak, hogy Őrbottyán a hagyományaira büszke, azt megőrző, de ugyanakkor a jelenkor igényeit kielégítő, kellemes otthont adó település legyen. Városunk, a mi városunk.